Szeptember 29-én Nyírbátorban rendezték meg a 8-osztályos gimnáziumok regionális sportversenyét, ahová elutazott a Kossuth Lajos gimnázium népes küldöttsége is. A tiszafüredi diákok kimagasló eredményeket értek. Átvehették az atlétika verseny és az összesített pontverseny első helyezéséért járó serlegeket. Most hallgassák meg a résztvevő diákok és két pedagógus, Bodnár Gábor és Magyarné Ficere Andrea testnevelő tanárok beszámolóját. A Kossuth Lajos gimnázium már is túl van egy nagy megmérettetésen, a 8-osztályos gimnáziumok regionális sportversenyét sikerült megnyerni. Ez önmagában is csodálatos eredmény, de ha egy kicsit a részletekről is beszélnénk, hogy milyen eredményekkel, milyen helyezésekkel és hol sikerült mindezt elérni. Nyírbátorban voltunk szeptember 29-én, és ott értük el ezt a szép eredményt. Erről a versenyről annyit kell tudni, hogy 26. éve rendezzük ezt a versenyt. Hát én a kezdetektől fogva benne vagyok, és egy kolléganőmmel már csak ketten vagyunk tulajdonképpen, akik kezdetektől fogva részt veszünk benne. Közben a kollégák is cserélődtek. Az az igazság, hogy az utóbbi időben nem értünk el olyan jó eredményeket, ez tudható annak, hogy a pár évvel ezelőtt megváltoztatták a labdajátéknak a pontozását a kollégák, és el kellett fogadnunk annak ellenére, hogy mi nem értettünk egyet vele. Ez úgy nézett ki, hogy a 9 pontot kaptak mindig a győztesek, és a labdajáték pontjai duplázódtak, de pár évvel ezelőtt az a döntés született, hogy annyi számmal szorozzuk be a labdajátéknak a pontját, ahányan részt vesznek magába a labdajáték csapatba. Tehát egy csapatban 6-an játszanak, akkor 6x9 pontot kap a győztes, ez pedig a labdajátékokat annyira túlértékelte, hogy ott esélyünk nem volt arra, hogy összetettben jó eredményt érjünk el. Az idén viszont visszaállt a régi számítási forma, így a egyénik után az első helyezett 9-et, a második 7-et, és így lefelé kapták a pontokat, míg a csapatjátékoknál duplázódtak a pontok. Így nagyobb eséllyel indultunk az összetett pontverseny első helyéért, ami aztán nem titkoltan, de úgy gondoltuk, hogy az első 3-ba azért be tudunk kerülni. A végén aztán nagyon nagy volt az örömrivalgás, mikor sikerült megnyernünk. Említetted, hogy ketten vagytok már csak benne, akik úgymond a elejétől legalábbis figyelemmel tudjátok ezt kísérni. Van egyfajta megosztás, hogy miben készítitek fel a gyerekeket? A ketten vagyunk, ezt úgy értettem, hogy azok között, a kollégák között a 8 gimnáziumban, akikkel annak idején alapítottuk ezt, illetve részt voltunk az alapítás óta. A munka megosztás az úgy néz ki, hogy én vagyok már benne a legkevésbé az aktív felkészítő között helyettességem miatt. A kollégák pedig elosztják egymás között, hogy kié az atlétikai rész, kié azon belül is, hogy kik a dobószámosok, ugrószámosok, és ki az, aki a labdajátékokkal foglalkozik. Az idén volt egy új szám is, az asztali tenisz, ami eddig nem volt, arra is fel kellett készíteni a gyerekeket, és nem is gondoltuk, hogy ilyen ügyesek vagyunk benne, mert ott is értünk el jó helyezéseket. Délután mennyi plusz időt vesz el ez a gyerekektől? Mennyire kell sokat itt maradni még ahhoz, hogy próbálni tudjanak, illetve gyakorolni tudjanak? Hát sok időt, ami a gond, illetve inkább gond vele, hogy ugye szeptember végén van ez a verseny, tehát rögtön ahogy megjönnek, következő héten, miután az értekezleten már részt vettünk, és megtudjuk a részleteket, hogy milyen számokba kell indulni, villámgyorsan kell őket felkészíteni, persze ez a többi iskolának is ugyanúgy problémát okoz, mint nekünk, és akkor ilyenkor gőzerővel folyik az, hogy van egy alapunk ugye az előző év, de akik kimentek, azokat pótolni kell, és gyorsan meg kell találni a csapatot. Szeretném is majd megszólítani azokat, akik először most vettek részt, illetve azok, akik már utolsó évben sajnos már 12-esek, de akkor nézzük az eredményeket. Miben értek el legragyogóbb eredményeket, illetve mi az, ami még hozzásegítette a csapatot ez a végső eredményhez? Atlétikában mindig elég sikeresek vagyunk, és sikerült megnyerni összesítettbe atlétikában az első helyezést. Összesen 11 aranyérmünk lett, 11 ezüstérmünk és 5 bronzérem. A labdajátékban is összesítettbe most nagyon jó helyezést értünk el, második helyen végeztünk, és ami még szerintem feltette a versenyre a koronát, az a váltófutás, a 8x200 méteres váltófutás, amit nagyon nagy fölénnyel sikerült megnyerni. Itt minden korcsoportból egy fiú és egy lány indul, és így
tevődik össze a 8 fő, és ez egy hatalmas verseny az iskolák között. Mikor elindultok, akkor éreztek valami olyasmit, hogy most annyi minden van a gyerekekben, és annyira jól szerepelnek már itt a gyakorlás alatt, hogy most esetleg van esély a győzelemre? Hát, mikor elindulunk, akkor még szerintem ezt nem tudjuk. Van esélylatolgatás, tudjuk, hogy azért melyek azok a számok, amelyek erősségeink, de bármi okozhat meglepetést, betegség, reggel korán indulunk, valaki lekési vidéki a buszt, tavaly is volt ilyenre példa, tehát bármi okozhat meglepetést, és itt minden egyes helyezés pontot ér, még akár a 5.-6. hely is sokat számít. Miket tekintesz egyébként az erősségeinek a gyerekeknek? Hát az atlétika számokban mindig kiemelkedünk. Itt a futószámoktól kezdve a dobószámokig mindegyik versenyszámban érünk el jó helyezést, és épp a kollégákkal beszélgettük, hogy mikor végig hallgattuk az eredményhirdetést, hogy alig volt olyan versenyszám az atlétikában, ahol ne a mi diákjaink álltak a dobogó valamelyik fokán. Gondolom akkor, mikor hazajöttök, akkor gyönyörű látni ezt a sok csodaszép eredményt. Mindjárt beszélünk még egy kicsit a versenyekről, hiszen nem sokára Tiszafüred is fog szervezni egy versenyt, de először akkor hagyd kérdezzem meg az először szereplőket, miben értetek el, és milyen helyezést? Én kislabdadobásból második helyezést értem el. Azt hiszem, te is most szerepeltél először. Én 60 méteres futásban harmadik lettem, távolugrásban második, 8x200 méteres futásban elsők lettünk, és a fociban is másodikok lettünk. A váltófutás, ez ugye mindenkit, ahogy Andi néni is mondta, hatalmas sikerrel fejeztétek most be, és mindenkit meglepett. Ez az eredmény valóban meglepett, vagy azért készültetek erre, hogy nagyon jól fel tudtatok most erre készülni? Hát azért készültünk rá, mivel tavaly is megnyertük a váltót, úgyhogy most is bizakodtunk, hogy sikerülni fog, és sikerült is. Ilyenkor ugye alig van egy hónap erre a bizonyos felkészülésre. Mikor jöttök, mennyire tudjátok hamar elkezdeni az edzést? Hát egy héttel előtte szoktuk elkezdeni az edzést. Délutánonként ott maradunk, és ilyenkor szoktuk próbálni a váltásokat, és így sikerül a felkészülés. Egy nyár alatt sokat lehet felejteni ebben, vagy azért nem lehet kiesni a sportból? Hát nem lehet kiesni igazából. Köszönöm. Negyedikesként, illetve 12-esként kérdeznélek, miben értél most el sikert, és mennyire hiányzik majd ez a típusú versenyzés? 100 méteres síkfutásban lettem első helyzet, illetve váltót is sikerült megnyernünk, illetve labdarúgásban harmadikak lettünk csapatszinten. Hogy mennyire, hát nagyon fog hiányozni, mivel személy szerint 7 versenyen vettem részt, csak egyen nem. És igazából mindig egy jó közösség jön össze, együtt vagyunk egész nap. Nagyon élveztem ezt is, de szerintem ez volt a legjobb nekem a hét közül, úgyhogy nagyon fog hiányozni. Miért volt ez a legjobb? Voltak esetleg már ismerősök előző évből, vagy mi az, ami most nagyon tetszett ebben a szervezésben? Hát igen, voltak ismerősök, akiket már úgy az előző években láthattunk, de szerintem úgy a iskola, mint csapat így most volt legjobban együtt. Szerintem azért volt ez a legjobb. Esetleg most voltatok a legtöbben, akik részt vettetek? Hát nem mondanám, hogy legtöbben, de így legszorosabb kapcsolatban most voltunk, szerintem. Így a végére. Köszönöm szépen. És akkor még egy, nem tudom pontosan, hogy miben szerepeltél, milyen eredményeket értél el? Hát én 400 méter síkfutásban indultam, abból első helyezést értem el, és fociban indultunk, még abból másodikok lettünk. Hát tavaly is már volt nekem ez a foci, én habár tavaly nem indultam semmilyen futásból, de örülök neki, hogy ebből most első lettem. Hát ott több iskolával mérem össze magam, és megtudom, hogy akár a gimnáziumok közül milyen eredményt érek el. Nagyon szépen köszönjük. És akkor te a másodjára szerepeltél. Miben szerepeltél, és milyen élmény volt másodjára részt venni, hiszen először tavaly még esetleg jobban izgultatok? Hát én 8x200 váltón indultam, abból ugye elsők lettünk, és kislabdadobásból is indultam, és abból harmadik lettem. Hát én nagyon élveztem, és szerintem is jobb volt, mint tavaly.
mert hogy megnyertük itt a csapatok, vagy az iskolák között, így nagyon jó volt a hangulat visszafele a buszon is. Hát hogyne, és nem voltatok fáradtak? Nagyon-nagyon korán kellett. Mikor indultatok? Nagyon korán kellett kelnetek. Hát 6-kor indultunk el. És nem voltatok fáradtak? Vagy ilyenkor a druk annyira benne van az emberben, hogy az sem jut eszébe, hogy egyáltalán álmos? Hát a buszon még eléggé álmosak voltunk, de mikor odaértünk, ez teljesen kiment belülünk, és jól éreztük magunkat ott. Köszönöm szépen. Szerintem át tudjuk érezni a gyerekeknek a izgalmát és az örömét mindenképp. Nézzük akkor a további terveket, hogy mikor kerül majd sorra a gimnázium, hogy itt szervezi meg, és milyen pluszra van még ehhez szükség esetleg. 2 év múlva jövünk negyedjére, ez a 4. kör a gimnáziumok versenyébe. Annak idején mi kezdtük az első versenyt, mi bonyolítottuk le. Ami feladat, az a focipálya körüli salakpályát kellene addig rendbe tenni. Virág Tibor alpolgármester úrral már folytattam egyeztetéseket, hogy jó lenne, hogyha a salakos rész felújításra kerülne, és ehhez én már megkerestem azt a salgótarjáni céget, kértem tőlük árajánlatot, hogy mennyibe kerülne annak a salakpályának a felújítása. Gondolom a forrásokat kell hozzá még megtalálni, és bízunk benne, hogy mire eljön a 2 év múlvai szeptember, addigra egy felújított salakpályán méltóan tudjuk a többi gimnáziumot is fogadni. Füle! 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 Fü